orrplasztika során mindig számítógépes tervezést alkalmazunk, ezáltal biztosítjuk azt, hogy a lehető legpontosabban azt az eredményt érjük el, amit a páciens szívesen látna. A tervezési szak után egy altatásos műtét következik, ilyenkor teljesen fájdalmatlan a beavatkozás. A műtét után egy hétig egy gipsz kerül föl. Ez alatt az idő alatt minimális fájdalomra kell szintén számítani, mivel egy rögzített helyzetben van az egész orr. A csontok és a porcok teljes gyógyulása az kb. 6 hét, és egy hét után már általában a varatokat el lehet távolítani, és a gipszet is el lehet távolítani. Egy 2 hét, 2,5 hét után általában nem is lehet megmondani, hogy egyáltalán műtét történt, ilyenkorra már a bevérzések, duzzanatok azok nagyon szépen elmúlnak.